Folytatódott a Zsolt utcai közösségi házban a Vox Mirabilis Közhasznú Kulturális Egyesület és a Krisztus Király plébánia által közösen szervezett népszerű portrébeszélgetés sorozat a Közéleti és Kulturális Szalon. Bakonyi István József Attila díjas irodalomtörténész vendége ezúttal a gárdonyi Ocsenás család volt. Az édesanyja, Ocsenás Katalin, a Gárdonyi Géza Könyvtár és Kulturális Központ igazgatójaként, a Velencei tó környékének megbecsült szakembere, akinek nevéhez meg annyi fajsúlyos kulturális program megvalósítása kötődik. Izgalommal készültünk minden esetre, hiszen olyan helyeken dolgozunk, vagy legalábbis én, hogy soha nem magamról beszéltem, hanem kultúra közvetítés területéről érkeztem. Itt van velünk a fiunk, itt van velünk a férjem, akinek jelent meg már kötete, illetve a fiunk pedig az ELTE BTK, illetve filmesztétika szakos hallgatójaként filmet is készített már, illetve novellákkal, novellaírással foglalkozik, és jelentős orgánumok fogadták már az írásait. Az édesapa geofizikus, aki a közelmúltban egy regénnyel indította el irodalmár pályafutását, amit a közeljövőben a Láncösszegfű Alapítvány ösztöndíjának is köszönhetően egy újabb kötet követ. Alapvetően geofizikusként végeztem, tehát egészen más területről, illetve hát a mindennapokban a munkavégzésem is ilyen területhez köt. Ez, hát nem hobbinak nevezném ezt, hanem egyfajta igény volt az elmúlt időszakban, hogy valamilyen szinten nyissak más irányokba is. És ennek lett az eredménye az első könyvem, ami 2019-ben jelent meg, és azóta pedig kaptam egy ösztöndíjat a Láncösszegfű Alapítványtól a következő kötet megjelenéséhez. A család ifjú gyermeke Péter az Eötvös Loránd Tudományegyetem bölcsészkarán irodalom- és filmszakos egyetemi hallgatóként keresi útját. A fiatal novellistának már jelentek meg írásai, de még igazából az útkeresés időszakát éli. A családunkban meghatározó elem az irodalom, úgyhogy én is ezzel szeretnék majd foglalkozni. Ugye jelenleg most irodalmat és filmet tanulok az ELTE BTK-n, és szeretnék majd ilyen körökben dolgozni. Hasonlóan, mint például az apukám, engem is érdekel az írás. Jelenleg novellákat írok, pár megjelenésem van, remélem ez a szám majd növekedni fog, és a filmművészet iránt is érdeklődök. A bensőséges hangulatú diskurzus megerősítést adott a hallgatóságnak, az Ocsenás családban nagyon jó helyen vannak a kultúra értékei.